Kedves ülekezet, nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit az időszerű kérdések keresztény szemmel című sorozatunknak a negyedik délutánján. A mai témánknak az a címe, hogy harmonikus, boldog párkapcsolat, három pont, és utána egy kérdés, létezik-e ilyen? Elég sok esküvőn vettem részt, rokonként, lelkészként is, egyszerű ismerősként is, és szinte nem emlékszik vissza olyan házasságkötésre, ami után egyrészt az el ne hangzott volna sokak részéről, hogy hát sok boldogságot kívánunk, így face to face, szemtől szembe a fiatal párral, aztán egy kicsikét már, hogyha arrébb mentünk, hogy halló távolságon kívül, sokszor viszont ezt is hallottam, hogy hát nekik miért lenne jobb, mint másnak, úgy kell nekik. Aztán hallottam ilyet is szintén több alkalommal, házasságkötések alkalmain, hogy kicsit savanyú arccal elmondjuk egymásnak, hogy utalva a fiatal pár egyikére vagy másikára, hogy hát neki is joga van a boldogsághoz, csak éppen kár, hogy megházasodott. Szóval ezek a kicsit tréfás megjegyzések azért valahol a keserű valóságot tükrözik. Ugye szokták is mondani, hogy minden viccnek a fele igaz, hogy az igazán boldog párkapcsolatról, az igazán harmonikus házasságról, hát előfordulhat, hogy egy picikét illuzórikus vállalkozás beszélni. Talán ezt erősíti az a mai valóság, amely bármilyen statisztikai mutatót, hogyha kutatni kezdünk, azt tükrözi, hogy a mostanában megkötetett házasságoknak jelentős része válással végződik. Most az interneten megnéztem egy statisztikai adatot, válás-házasság aránya. A legfrissebb összesítés is már 10 éves, de nem tartom valószínűnek, hogy túl sokat javult volna a helyzet. Tehát 2010-es ez a statisztikai mutató, itt Európában készült ez a felmérés, amely kimondja, hogy az Európai Unió országaiban a megkötött házasságoknak 44%-a végződik válással. Magyarországon kiugróan rossz a helyzet, 67%-nál tartottunk 10 évvel ezelőtt, ez állítólag némileg javult az elmúlt esztendőkben, de anyányaiban jelentős javulásról nem lehet beszélni. Úgy zárójelben hozzáteszem, hogy ehhez képest rosszabb helyzet Európában,
csak Portugáliában van ott 68%-ról beszélnek, illetve Belgiumban, ahol 71%-ról beszélnek. Az összes többi európai országban a magyar helyzethez képest némileg jobb a helyzet. Magyarországon is, más országokban is ezt megpróbálják úgy kompenzálni, hogy akkor házasságot sem kötnek, hogyha ilyen nagy arányú a válásoknak a százaléka, akkor megpróbálunk úgy együtt élni, hogy nem legalizáljuk a kapcsolatunkat. Ezekre a párkapcsolatokra nézve viszont az a nagy helyzet, hogy általában az szokott kiderülni, hogy nem is igazából a válástól való félelem tart vissza embereket a házasság megkötésétől, hanem a bizalmatlanság. Az a fajta bizalmatlanság, hogy valaki vagy a párjában nem bízik, hogy hűséges lesz mondjuk egy vagy két év múlva is, esetleg önmagában nem bízik, hogy ki tud tartani a párja mellett egy vagy két év múlva is. Szokták azt mondani ezekre a párkapcsolatokra, hogy ezek majdnem házasságok. Minden bizonnyal ismerjük azt a kicsit viccesnek tűnő dolgot is, amiben szintén nagyon sok a valóság, amikor megkérdezzük egymástól a majdnem dolgokkal összefüggésben, hogy mi történik akkor, amikor majdnem elérünk egy vonatot. De akkor ez általában annyit jelent, hogy lekéssük a vonatot. Mit jelent az, hogyha majdnem meg tudok vacsorázni? Az, hogy aznap este éhes maradok. Mit jelent az, hogyha majdnem sikerül valakinek a műtétje? Adott esetben az is lehet, hogy nem éli túl. Mit jelent az, hogyha majdnem házasságban vagyunk? Hogy igazából nincs olyan kapcsolatunk, nincs olyan kapcsolatom, amelyre bizalmi dolgokat figyelembe véve igazán építeni lehetne. Időszerű kérdésekkel foglalkozunk. Párkapcsolat, házasság az időszerű kérdés, de időszerű kérdésekkel keresztény szemmel igyekszünk foglalkozni, illetve kutatni a válaszokat. És hát ilyen szempontból elkerülhetetlen, hogy a Bibliát is elővegyük. A Biblia beszél boldog életről. Beszél a boldog élet lehetőségéről. Beszél arról, hogy emberek élhetnek boldogan ebben a világban, de egy nagyon érdekes felfedezést tehetünk, hogyha úgy belássuk magunkat a Biblia tanításaiba. Például, ha valakinek van egy számítógépes Biblia programja, ezzel a legegyszerűbb talán rákeresni a különböző kifejezésekre. Üssük be a boldog, boldogság, boldogok kifejezést, és mint egy 100 találatot fog kihozni ez a kereső, és hogyha ezeket tételesen végigböngésszük, arra a meglepő felfedezésre jutunk, hogy ezek közül egy sem mondja azt, még megközelítőleg sem, hogy boldogok a házasok. Mondja azt a Biblia, hogy most egy szélsőséges példát mondok, boldogok a halottak. De azt nem mondja, hogy boldogok a házasok. Szeretném fölvetni a kérdést, hogy ez alapján lehet-e arra következtetni, összevetve mondjuk a mai világ tapasztalataival, mennyi házasság megy tönkre, és nyilván, hogyha tönkrement házasságokról, párkapcsolatokról beszélünk, akkor ebből csak az következik, hogy két embernek a kapcsolata oly mértékben megromlott, hogy már egyszerűen nem látták a jövőjét a folytatásnak, tehát boldogságról minden bizonnyal nem lehet ilyen esetben beszélni. Ha ehhez még hozzátesszük, hogy a Biblia sem beszél arról, hogy boldogok a házasok, akkor lehet-e arra a következtetésre jutnunk, hogy az a válaszunk a fölvetett kérdésre, boldog, harmonikus párkapcsolat létezik-e ilyen? Jó-e az a válasz, hogyha erre kategorikusan azt mondjuk, hogy ilyen már pedig nincs? Esetleg megközelítőleg. Talán néha napján véletlen. Aztán
Még mindig, hogyha a Bibliánál tartunk, van, aki ezt konkrétan fel is hozza, hogy hát kérem szépen, ott van a Biblia legelső lapjain az, hogy két embernek a kapcsolata az, az egymással való folyamatos küzdelem terepe lesz. Hiszen maga Isten előre megmondta Ádámnak, Évának, hogy az egyik epekedni fog, a másik pedig uralkodni fog. Az egyik epekedni fog a másikért, a másik uralkodni fog az egyiken. Ezt Isten előre megmondta. Ez sem olyan idilli kép, hogyha most magunk elé képzeljük azt, hogy valaki csak folyamatosan epekedik a másik után, de a másikból igazából sokat és értéket nem kap. Vagy az egyik uralkodik a másikon, úgyhogy folyamatosan lehatárolja minden egyes kezdeményezését, vágyódását. Ez semmiképpen nem idillikus kapcsolat. Nincs boldog házasság. Nézzünk egy kicsikét jobban a Biblia tanításainak a mélyére. Azt az előbb már érintőlegesen említettem, hogy a Szentírás, ha ezt nem is mondja, hogy boldogok a házasok, de ehhez képest azért mégis valamit nagyon fontos tényként kimond. Például azt, hogy amikor Isten megteremtette az első emberpárt, akkor nem két különálló lényé teremtette meg őket abban az értelemben, hogy mondjuk az egyik az Édenkert keleti részén, a másik pedig a nyugati részén él, és ha egyszer majd az életük találkozik, akkor esetleg majd udvarolhatnak egymásnak és találkozhatnak. Isten úgy teremtette meg az első emberpárt, hogy egymásnak teremtette őket, egymásnak adta őket, vagyis nyugodtan kimondhatjuk azt a kicsit talán dogmatikusnak tűnő tételt, hogy Isten szerezte a házasságot. Isten teremtette a házasságot is, mint intézményt. Ugye mi egyházunk ezt így tantételszerűen ki is mondja, hogy Isten teremtő alkotása nem csak az ember, hanem a házasság intézménye is. Egy férfi, egy nő kapcsolata, szereteten, megbecsülésen alapuló kapcsolata, a házasság, ez is Istennek az alkotása. Tehát a Biblia beszél a házasságról. És hogyha azt olvassuk a Szentírásból, hogy ezt is Isten hozta létre, már pedig Istennek a teremtés műve elvégzésekor kimondott szavát, és hogyha figyelembe vesszük, amikor ő azt mondja, hogy minden igen jó, végtekintette Isten mindazt, amit ő megalkotott 6 napon keresztül. A berendezett földet, az élő világot, benne bennünket, embereket is, férfi és nő kapcsolatát, a házasságot is. És ha Isten erre azt mondja, hogy igen jó, minden igen jó, akkor ebben a házasságnak is benne kell lennie. Tehát az, hogyha most mi azt mondjuk, hogy sok-sok negatívum lengi körül a párkapcsolat kérdését, ami nem csak elmélet, hanem sokszor sajnálatos és véres tapasztalat is, ezzel együtt mégsem lehet azt mondani, még megközelítőleg sem, hogy magával, ezzel a lehetőséggel lenne probléma, hogy találkozik egy férfi, találkozik egy nő, egymásba szeretnek, elköteleződnek egymás mellett, és ennek törvényszerű, hogy égés és torzsalkodás és előbb-utóbb válás lesz a vége. Lehet ez is jó, lehet ez is tökéletes, még a tökéletlenség világában is lehet célra vezető és segítő jellegű. Aztán beszéltünk arról is, hogy a Szentírásnak vannak azok az úgynevezett boldog mondásai, amelyekben igaz, hogy nem találhatunk egyetlen egy ilyen szó szerint olvasható kijelentést, hogy boldogok a házasok, vagy boldogok azok, akik házasságra lépnek. De azt viszont olvashatjuk, hogy boldogok a lelki szegények például, akik rádöbbennek arra, hogy segítségre szorult lényekként bolyongunk ebben a világban.
Ott van például az is, hogy boldogok azok, akik vágyódnak a tiszta szív után, tehát akiknek a legnagyobb érték nem az, hogy gazdag legyek, híres legyek, vagy különböző gyönyöröket minél hamarabb és minél teljesebb mértékben tudjak elérni, hanem hogyha az én belső értékeim válnak igazán nemesekké, az tesz engem boldoggá. Tehát a Szentírás beszél az egyéni életút boldogsága lehetőségéről, beszél arról, hogy mi emberek igenis lehetünk boldogok ebben a világban, és ha tovább fűzzük a gondolatainkat, ha két boldog ember találkozik, egy férfi és egy nő, ha mind a ketten boldogok, mert megtalálták azt az életet, ami alapján boldoggá minősíthetők, vagy boldognak minősíthetők, akkor nyilván ők egymás oldalán is boldogok lesznek, és az ő boldogságuk adott esetben még inkább kiteljesedhet, mert az összegződő áldások összegződő pozitív következményekkel is járnak. Mit mond a Biblia a boldogság elnyerésének lehetőségéről? Erről szeretném, hogyha most gondolkodnánk a mai témánknak a következő szakaszában. És ehhez segítségül fogok hívni egy rövid ígeszakaszt, amely Jézus Krisztus hegyi beszédében olvasható. A hegyi beszéd Jézus Krisztusnak az úgynevezett program beszéde, amikor is Jézus elmondta, hogy ő miért jött ebbe a világba. Elmondta azt, hogy ő mit szeretne elérni ebben a világban, és ennek segítsége, ennek szempontjából hogyan tud segíteni, és szeretne segíteni azoknak az embereknek, akik az ő programját akarják elfogadni saját életük céljaiként is. Ez a úgynevezett hegyi beszéd Máté evangéliuma 5., 6. és 7. fejezetében olvasható, és az, amikor Jézus beszél Isten országa szépségéről, az isteni szeretett törvény magas rendűségéről. Ez az egész beszéd, ez az egész hosszú prédikáció, mondhatjuk így is, az úgynevezett boldogmondásokkal indul. Jézus összesen 8 boldogságról beszél. Ezek egyike sem vonatkozik csak és kizárólag a házastársi kapcsolatban vagy párkapcsolatban élő emberek boldogságára, de vonatkoztathatjuk mégis erre a témára, mert ha szeretnénk az életünket boldog és kiteljesedett módon megélni, és ha házasságban vagyunk, ha párkapcsolatban vagyunk, ha egyáltalán fontosak a mi számunkra a kapcsolataink, akkor az is egy rendkívül fontos szemponttá kell, hogy nőjön az életünkben, hogy ebben a kapcsolatban ne csak én legyek boldog, mert az igazi boldogság az az önzetlen életben teljesedik ki, hanem az is boldog lehessen, akivel közösen hordozom az életnek a terheit, és közösen szeretném megélni az életnek az örömeit. Mit mond tehát Jézus Krisztus a boldogságról? Először is azt érthetjük meg, hogy ezt még egyszer szeretném leszögezni, párkapcsolatra nézve, ahhoz, hogy párkapcsolatban boldogok legyünk, önmagunkban is boldoggá kell, hogy váljunk. Itt rögtön egy kis lábjegyzetes megjegyzést közbeszúrnék, ami arról szól, hogy ebből nem következik az, hogy csak és kizárólag párkapcsolatban, csak és kizárólag házasságban élő emberek élhetnek teljes értékű életet. Ezt a Biblia sehol nem tanítja. Isten kapcsolatra teremtett bennünket, de ugyan a bibliai történelemben is voltak olyanok, akik a legbensőségesebb, a legmeghittebb emberi kapcsolattól függetlenül váltak igazán értékes életet élő emberekké. Ez a mai időben is igaz lehet. Gondolhatunk egy Jeremiás prófétára, gondolhatunk egy Pál apostolra, vagy gondolhatunk magára Jézus Krisztusra is. Egyikük sem élt párkapcsolatban, egyikük sem élt házasságban, egyikükre sem lehetne kimondani azt,
hogy értéktelenek lettek volna, vagy értéktelenebbé vált volna az életük mindenki máshoz képest. Mert a boldogságnak bár lehet eszköze, ha már házasságban vagyunk, maga a házasság is, de a boldogságunk az mégsem ettől függ, csak és kizárólag, sőt elsősorban sem. És ezután a bevezetőt követően szeretnék szólni, nem teljes részletességgel, de Jézus Krisztus boldog mondásairól. És még egyszer legyen ez a javaslatom, hogy ezeket a boldog mondásokat, ha eddig még nem is tettük volna, de most próbáljuk vonatkoztatni erre a leszűkített témára, párkapcsolatra, kapcsolatok, kapcsolatban kiteljesedő életek területére. De maga az ige szakasz úgy kezdődik, hogy boldogok a lelki szegények, mert övék a mennyek országa. Talán a boldog mondások közül ez a legkülönlegesebb. Ez okozhatja a legtöbb fejtörést azoknak, akik szeretnének nyomába eredni annak, hogy Jézus mit is tanít itt. Vannak, akiknek az az elgondolásuk a lelki szegények kifejezéssel kapcsolatban, hogy valami olyan emberekről lehet szó, akik hát egy kicsit olyan szegényes életet élnek. Gábor ott a hátsó sorokban mutatott nekem valamit a fejéhez nyúlva és forgatva az ujját. Igen, van, aki ezt gondolja a lelki szegénységről, hogy valakinek talán nincs meg az a képessége, hogy mindent reálisan, korrekten, észszerűen tudjon végig gondolni. Nem gondolnám, hogy Jézus Krisztus őket nevezné boldogoknak. Őket legfeljebb betegeknek nevezni, akiknek nagy orvosra van szükségük. Isten gondolkodásra teremtett bennünket, döntéshozatalra teremtett bennünket, az akaratunkkal való józan bánásra teremtett bennünket, mérlegelésre teremtett bennünket. És hogyha igazán mérlegeljük a magunk helyzetét, akkor előbb-utóbb valamire rá kell döbbennünk. Önmagunkban is, és kapcsolatainkban is. Hogy nem körülöttünk forog a világ. Hogy nem körülöttünk forog a világ. Az embernek egyébként alapvetően ez a legnagyobb problémája. Ez nekem lassanként egyre inkább meggyőződésemmé válik. Több mint 30 esztendős lelkipásztori szolgálatot követően egyre inkább azt látom, hogy ami alapvető bajunk az, hogy azt képzeljük magunkról, hogy mindennek rólunk kell szólnia. Ha valami fáj, akkor ápoljanak bennünket. Ha rossz kedvem van, akkor vidámítsanak fel. Ha jó kedvem van, akkor osztozzanak az én jó kedvemben. Ha csendre van szükségem, akkor síri csend honoljon körülöttem. Ha mulatni akarok, akkor ebben támogassanak engem. Erről szól a mi emberi életünk. És addig, ameddig, hadd mondjam így, ebből a mókuskerékből nem tudunk kilépni, addig igazából önmagunkon sem tudunk segíteni, mert félreismerjük magunkat, de mások számára is teherré válik az életünk, mert az önzésünkkel megterheljük mindenkinek az életét, akikkel kapcsolatban elvárásokat támasztunk. Jelenések könyve 3. fejezetében van egy nagyon kifejező szakasza a Szentírásnak. Jelenések könyve 2. és 3. fejezete különleges leveleket tartalmaz, amelyeket Jézus Krisztus ír. Rövid pár versből álló levelek ezek, és a kereszténység különböző korszakainak címezte Jézus Krisztus ezeket az üzeneteket. És a legutolsó történelmi időszak kereszténységének Jézus a következőt üzeni, hogy te azt gondolod magadról, hogy gazdag vagy meggazdagodtál, semmire nincsen szükséged, és közben nem tudod magadról, hogy szegény, nyomorult, nyavajás, vak és mezítelen vagy. Tehát pontosan arról beszél itt Jézus Krisztus, amit az előbbiekben említettem,
hogy mit is gondolhatunk a mi emberi mi voltunk legnagyobb rákfenéjeként, a legnagyobb problémájaként. Úgy gondoljuk, hogy minden rólunk szól. Úgy vagyunk, hogy mi vagyunk a number one, mi vagyunk az első számú ember, mi vagyunk azok a lények, akikre mindenkinek fel kell figyelni, akinek mindenkit irányítani kell, és közben pedig nem tudjuk, lehet, hogy nem is akarjuk tudni, hogy szegény, nyomorult, nyavajás, vak és mezítelen életet élünk. És visszatérve Jézus Krisztus boldogmondásaihoz, Máté evangélium 5. fejezetéhez, az üdvözítő azt mondja, hogy boldogok a lelki szegények, akik önmagukat nem ilyen minden felett álló kiváltságosként tekintik, hanem rádöbbennek arra, hogy szükségük van nekik is másokra, mint ahogy másoknak is szükségük lehet őrájuk. Boldogok a lelki szegények, akik a segítségre szorultságukat el tudják fogadni. Jézusnak a boldogmondása az egyes embert szólítja meg, de mi most a párkapcsolat vonatkozásában próbáljuk elemezni a kérdést. Mi az, ami leginkább és legkönnyebben tudja meggyengíteni a kapcsolatokat? Amikor az én a mihez és a hozzád képes sokkal fontosabbá válik. Amikor az a fontos, hogy velem mi van, és másodszor is az a fontos, hogy velem mi van, és harmadszor is csak ez a legfontosabb, hogy velem mi van, és majd valahol a dobogós helyeket követően sorba kerülhetsz te is. És sorba kerülhetünk mi is. Boldog az a párkapcsolat. Boldogok lehetnek abban a párkapcsolatban élő felek, akik lelki szegényé lesznek, akik tudnak a másik szívével, és akarnak is a másik szívével, akik tudnak a másik fejével, és akarnak is azzal gondolkodni, akik tudnak és akarnak is úgy érezni, amit a másiktól tapasztalnak, akik számára a másik és a mi sokkal fontosabbá kezd lenni az énhez képest. Boldogok a lelki szegények. Nagyon érdekes, hogy Jézus azt fűzi hozzá ígéretként ehhez a boldog mondáshoz, hogy mert övék a mennyeknek országa. Jó Istennek legyen hála, ebben a nagyon szép életútban, szolgálatban, ami mögöttem van, nagyon sok szép és általam jónak gondolt, jónak ítélt házassággal is találkozhattam. Ilyen volt például egy drága idősebb munkatársam, és az ő felesége kapcsolata, házassága is, akikkel mi még nagyon fiatal házaspárként találkoztunk, vendégeink voltak egy alkalommal. És ugye reggeliző asztalnál beszélgettünk velük, és úgy megkérdeztem a házaspárt, hogy drága Józsi bácsi, Piroska néni, mi a házasságotok boldogságának a titka? És emlékszem a válaszra, hogy egymást túllicitálva próbálták elmondani azt, hogy minden nap imádkozunk legalább egyszer együtt, minden nap legalább egyszer olvassuk a Bibliát együtt, minden nap legalább egyszer megbeszélgetjük a velünk kapcsolatos dolgokat, és ez olyan jó. Ez annyira összetart bennünket. Elmondták azt is, hogy az ő házasságuk sem volt kanál és csörgés nélkül, de meg tudtak oldani mindent. Mert az imádság, mert a Biblia olvasása, mert a beszélgetések, a közös célok, ezek mindig összehozták őket. Akkor is, amikor valami próbálta őket eltávolítani egymástól. És olyan kedves volt, ahogy
pillanatnyi feszültségeket is elrendeztek egymás között. Például volt egy ilyen, hogy szintén reggeliző asztalnál ülünk, és esszük a kis reggeli kenyerünket, és akkor egyszer csak a bácsi a szájához kap, és következőt mondja, hogy jaj, bocsánat, majdnem kiesett a protkóm. Megszólal Piroska néni, hogy Józsikám, ha ezt nem mondanád, senki nem vette volna észre. És talán egymásra néztek, megszorították egymás kezét, és semmi feszültség. Most ez az eset azért jutott eszembe, mert egy megszólalásig hasonló helyzettel egy másik alkalommal találkoztam, amiből egy óriási patália lett. Mert hogy az egyik próbált tanácsot adni mások füle hallatára, hogy mit is kéne tenni abban az esetben, hogyha a meglazuló fogsor kiesni készül. Nyilván az egyik oldalon megvolt a bizalmi háttér, megvolt az a bizalmi kapcsolat, amely egymás felé működött, de bevont egy harmadikat is. Prédikátor könyvében olvasható egy nagyon szép íge. A hármas kötél nem könnyen szakad el. Minden egyes házasságra nézve ez egy örökkévaló tanács. Szükség van két emberre, akik bizalommal tekintenek egymásra. De szükség van mind a két ember részére egy harmadikra is, egy láthatatlan, de valóságos harmadikra, akik felé a lelki szegények nyitottá válnak, mert őtőle jöhet egyedül az igazi segítség. És ez a valaki Jézus Krisztus. Ez a valaki a mennyei Atya. Ez a valaki, az a Szentlélek Isten, aki így, kicsit kiterjesztve, akik így hárman együtt fáradoznak, éltünk egyénileg, és fáradoznak, éltünk, hogyha párkapcsolatban is élünk. Ez a világ egy ellenség által uralt világ. Ebben a világban számos olyan körülmény adódik, amely összetudna ugrasztani embereket. De ha bízunk egymásban, ha bízunk abban, aki a harmadik ebben a hármas fonatban, akkor ezek a feszültségek is kezelhetővé válnak. Jézus következő boldog mondása azt fogalmazza meg, hogy boldogok, akik sírnak, mert ők megvigasztaltatnak. Ez is egy nagyon érdekes boldog mondás, mert hát a sírást azt általában nem szoktuk a boldogság valamilyen kifejező eszközeként kezelni. Bár létezik olyan, hogy valaki örömkönnyeket hullat, de hogyha kifejezett sírásról van szó, ez sokkal inkább valamilyen bánathoz, veszteséghez kapcsolódik. És egyébként Jézus bánatról és veszteségről beszél ebben a boldog mondásban, nem az örömkönnyek hullatásáról. Arról a bánatról és arról a veszteségről, amikor valaki ténylegesen felismeri azt, amiről az előző boldog mondásban beszéltünk. A kutya fáját. Nem én vagyok a legokosabb ember a világon? Hát hozzám képest másnak is van akarata ebben a világban? Hát hogy van az? Nekem a teremtés koronájának kellene meghajolni mások akarata előtt? Addig, ameddig önmagunkban vagyunk, Istennel kialakított igazi kapcsolat nélkül, addig ezek a felismerések rendkívül fájdalmasak. Felismerni azt, hogy más szebb, okosabb, több lehetősége van adott esetben, a helyzetet jobban át is látja, talán jobb javaslatai vannak a megoldásra, és nekem kellene ezt elfogadni. Ez sokszor fájdalom. De Jézus azt mondja, hogy a boldogság ott kezdődik, hogyha ezt el tudjuk fogadni, és el akarjuk fogadni. Pontosan abban a körülményben lehet ezt a legjobban gyakorolni, amiről most beszélünk. Két ember kapcsolata, házassága. Amikor ők együtt élnek, amikor elvileg és a valóságban is közösség kellene, hogy váljanak a célok, amelyekért közös erőfeszítéseket kell megtenni. És ilyenkor jön az én így akarom, te meg úgy akarod. De ebből azzá kell, hogy legyen, hogy mi hogyan akarjuk.
és nekünk mi a legcélra vezetőbb. És itt időnként lehet és kell is kompromisszumokat tenni. Mert lehet, hogyha egyedül lennék, akkor az tökéletes megoldás lenne, amit én akarok. De azt is mondja a Szentírás, hogy amikor férfi és nő egybe kél, onnantól már nem kettőről, hanem egyről van szó. Lesznek ketten egyé. És ez a bibliai utalás sokkal több ahhoz képest, mint amit úgy nagyon leegyszerűsítve szoktunk gondolni, hogy fizikai egyesülés az is. De itt két embernek az oly mértékű összeolvadásáról, egyé válásáról van szó, ami elszakíthatatlan kötelékkel fűz össze két önálló embert. Pár évvel ezelőtt magyar szinkronnal is lehetett látni egy filmet, Tűzálló házasság a címe, vagy Szerelempróba. Ezzel a két címmel futott a film. Egy majdnem tönkrement házasság és az azért való küzdelem folyamatát jelenítette meg a film. Ennek volt egy részlete, amikor egy keresztény gondolkodású jóbarát próbálta erősíteni a meg-meggyengülő férjet, aki azért küzdött, hogy a házasságát még tudja helyrehozni. És a barát egy példát játszott le a segíteni kívánt barátja előtt. Vett két sótartót, és azt egy rendkívül erős ragasztóval összeragasztotta és egymáshoz préselte. Következőt mondta, ez a férj, ez meg a feleség, és ők ketten együtt pedig egy házaspár. És amit a Biblia mond, hogy innentől kezdve nem kettő, hanem egy, ez azt jelenti, hogy megvan mind a kettőnek az önálló személyisége, de olyan szorosan összetartoznak, mint ahogy ez a ragasztó összeragasztotta ezt a két sótartót. Most próbáljuk ezt szétszedni. Olyan erős volt a ragasztó, hogy könnyen kiderült, hogy az csak roncsolás útján lehetne a kettőt elválasztani egymástól. Vagy az egyik, vagy a másik megsérül, de nagy valószínűséggel mind a kettő. Hát így van az, amikor egy házasságon belül nincsenek meg az egészséges kompromisszumok. Ilyen az, amikor egy párkapcsolaton belül az én akaratomnak kell mindig érvényesülnie, akár a másik kárára is. Sérül vagy az egyik, vagy a másik, de általában mind a kettő. És onnantól kezdve sérült életekről lehet beszélni. Azt mondja Jézus Krisztus, hogy boldogok, akik sírnak, mert ők megvigasztaltatnak. Az előbbi filmben is, amire utaltam, Tűzálló házasság vagy Szerelempróba, egyébként ajánlom, hogyha valakinek van lehetősége megnézni ezt, és eddig még nem látta volna, érdemes megnézni, mert nagyon sokat mondó a témánk szempontjából. Ez a fiatal ember, akinek próbált a keresztény barátja segíteni, igazán akkor lépett a tudatos élete területére, amikor megtanult sírni afelett, hogy ő egyedül mennyire gyenge a társát boldoggá tenni. Egyedül mennyire gyenge helyrehozni azt, amit ő vagy pedig ketten együtt elrontottak. Boldogok, akik sírnak, boldogok, akik tudnak Istenhez fordulni, és tudnak segítséget kérni, és el tudják mondani azt, hogy én nagyon szeretnék boldog lenni magamban, de elsősorban a házasságomban, meg szeretném a társamat is boldoggá tenni, de egyedül ez nem megy. És nekem azért van rád szükségem, hogy amit az ember egyedül megvalósítani nem tud, azt veled együtt lehessen kivitelezni. És itt szeretném újra megfogalmazni azt, amit már a mai óránknak az elején egyszer megtettem, csak akkor egy kicsit úgy elbújtatva. Az igazi házasság
a kölcsönös elköteleződés kapcsolata. Elköteleződés. Az elköteleződés alatt azt értjük, hogy valakit kizárólagos jelenlétként, kizárólagos társként, kizárólagos áldásként akarok elfogadni. És ezt most szándékosan fogalmaztam így, hogy akarok. Nem pusztán szeretnék. Addig, ameddig valamit csak szeretnénk, azt általában az érzelmeink irányítják túlnyomó többségben. Azt, amikor már valamit akarok, abban ott van az én tudatos döntésem is, amit egyébként szoktak nagyon helyesen házasságkötési alkalmakkor elmondani, még polgári házasságkötési alkalmakon is, hogy jóban, rosszban. Mert ez tényleg így van. Jóban, érzelmi úton lehet közösséget vállalni, nem? Rosszban azért már sokkal nehezebb. Rosszban csak az elköteleződés segíthet bárkinek is úgy dönteni, hogy én kitartok mellette akármi áron is. Kitartok mellette, mert összetartozunk. Kitartok mellette, mert ezt közösen döntöttük el akkor, amikor házasságra léptünk. Ő az enyém, én az övé, egymáshoz tartozunk. Elköteleződés. Elköteleződés egymás mellett, és elköteleződés a harmadik mellett is. Mert nagy dolog az emberi döntéseket meghozni. Nagy dolog kimondani azt, hogy holtomiglan, holtodiglan, meg hogy ásó kapa választon el bennünket egymástól. De ezt megvalósítani, ki az az ember, aki önmagában meg tudná tenni? Mert nekünk elég csak az, hogy a lábujjunkra lépjenek. Elég csak az, hogy másképpen sikerüljön valami, mint amit én elképzeltem. Elég az, hogy valami után nagyon vágyódjak, és azt ne kapjam meg. Elég az, hogy biztonság után vágyódok, és ez a biztonság nem annyira stabil, mint amennyit szeretnék. És rögtön elkezdjük más színben látni a világot. És Sátán erre bőséggel rá is játszik. Ez a mi világunk teljesen világosan ebbe az irányba halad, hogy Sátán rájátszik minden egyes emberi tapasztalatunkra, és a legszélsőségesebb gondolatokat fogalmazza meg bennünk, amelyet nagyon sok esetben teljesen átgondolatlanul követünk. Ösztönszerűen, átgondolatlanul. Ebben adhat óriási segítséget az elköteleződés, aminek az alapja az, hogy én fogni akarom minden áron a társamnak a kezét, és fogni akarom annak a valakinek a kezét, aki segített férjemnek, feleségemnek megtalálni a szerető kezét. Tehát a hármas kötél. Elköteleződés Isten mellett, elköteleződés a házastárs mellett. Hogyan tudnánk egyszerűbben kifejezni ezt az elköteleződést? Magyar nyelven egy nagyon egyszerű és nagyon rövid szó van erre. Hit. Legfőképpen Isten irányában. Az elköteleződés az nem más, mint hit az Istenben. Hit az ő létezésében, hit az ő örökkévaló tanácsaiban, és hit abban, hogy ő tud nekem erőt is adni, hogy a tanácsainak megfelelően éljek. De ez a hit nem önmagamban rejlik. Nem abban rejlik, hogy én vagyok épp elég erős, okos és tapasztalt, hogy akár Isten törvényeinek megfelelően éljek, hanem hiszek abban, hogy ehhez Isten tud nekem segítséget adni. A Bibliának van egy maga nemében talán nehezen érthető, de mégis csodálatos példája erre az igazi elköteleződésre. Egy régi történetről van szó. Egy régi történetről,
ami egy idősödő házaspárról és nagykamasz gyermekükről szól. A házaspárt Ábrahámnak Sárának hívják, nagykamasz gyermeküket Izsáknak. Ábrahám a családfő kap Istentől egy ígéretet, hogy a te fiadban neveztetik majd a mag, vagyis a te nemzetséged naggyá válik, és ebből a nemzetségből fog megszületni a világ megváltója. Erről szól az isteni ígéret. Akkor még nincsen gyermeke a már akkor is idősödő házaspárnak. Aztán megszületik a gyermek, felcseperedik a gyermek, és Ábrahám egy éjszaka arra riad, hogy ugyanaz a hang, amelyik megígérte neki a gyermeket, és megígérte, hogy nagy nemzetté válnak, hogy ebből a nemzetségből fog időnek utána megszületni Jézus Krisztus is. Ugyanez a hang megszólítja őt, és azt mondja, hogy vedd a te fiadat, ama te egyetlenedet, menj el arra a helyre, amit én mutatok neked, és ott áldozd meg nékem égő áldozatul. Ábrahámnak eddig azok voltak a tapasztalatai, hogy Isten igaz, igazságos, szerető, szívű Isten, akire mindig támaszkodhat, akinek a tanításai mindig beteljesülnek, aki egy mozdíthatatlan sziklavár az ő élete mellett. És Ábrahám akkor a következőképpen rakja össze a kérdést önmagában. Isten megígérte nekem, hogy az én fiamon keresztül, Izsákon keresztül nagy nemzetté válok. Az én fiam még gyermek. Nincs felesége, nincs utódja sem. Most Isten elkéri tőlem a fiamnak az életét, és engem kér fel, hogy én végezzem el ezt az áldozatot. Isten azt ígért, hogy az én fiamon keresztül nagy nemzetté válok. Most az én fiamat vissza kell adnom Istennek. És hogy Ábrahám miként rakta össze ezt a kérdést önmagában, erről szól Mózes első könyve 22. fejezetének a leírása, amikor Ábrahám már elindul ének idején a fiával, két szolgájával, teherhordó állatokkal együtt a Mória hegye felé. Ezt a helyszínt mutatja meg Isten, hogy ott kell a szertartást elvégezni. És amikor a hegynek a lábához odaérnek, akkor a következőt mondja a szolgáknak Ábrahám. Most elmegyünk, mármint a gyermek és én. Ti itt maradtok. És mit is mond Ábrahám? Vissza jövünk mi ketten, ti hozzátok. Ábrahámnak mi volt a feladata? Hogy menjen föl a hegy tetejére, és ott áldozza meg Izsákot. Hogy mondhatja azt a szolgáknak, hogy vissza jövünk hozzátok? Mert Ábrahám hitt nem csak az isteni parancsban, hanem hitt Isten lényében. Ábrahám ismerte azt, amit Isten ő neki elmondott, hogy a te nemzetséged nagy néppé válik. Egyetlen gyermekem van, nincsen más alternatíva, csak és kizárólag az én egyszülött fiam Izsákon keresztül válhatok nagy néppé. Ha most Isten ehhez képest azt mondja, hogy áldozzam meg őt, innentől kezdve nekem ezzel a kérdéssel nincs mit foglalkoznom. Csak azt tehetem, hogy engedelmes vagyok Istennek, mert én bízok ő benne. Ha Istennek van egy ígérete, hogy nagy néppé leszek, és most azt kéri tőlem, hogy adjam vissza a fiamnak az életét, akkor ő majd megoldja ezt a helyzetet. Vagy hoz egy másik áldozatot, vagy ha véghez kell vinni az áldozatot, akkor majd ismét életre fogja hívni Izsákot. Mert olyan nincs, hogy az Isten ígérete, az dolga végezetlenül szerte foszoljék. És Ábrahám megy a gyermekével együtt, aki ugyanúgy hisz, mint ő, és már elkészülnek a közös áldozat meghozatalára, amikor ismét megszólal a mennyei hang, Ábrahám, Ábrahám, eddig és nem tovább. Engedd le a késed, tudom, hogy hűséges vagy, ott a bokor, ott a megáldozni való állat, engedd el gyermekedet, hűségedet te, és hűségét a te fiad, igazoltátok. Hát az igazi hit az itt kezdődik. Hinni Istenben, hinni az Isten szavában,
és rábízni magunkat. Sokszor az igazi hit, az elkötelezettség az itt szenved hajótörést. Hiszek abban, hogy valaki létezik, például Isten. Hiszek abban, hogy valaki létezik, például az én férjem, feleségem. El is tudom fogadni, hogy mindenkinek megvannak a maga érdekei, de rábízni magam azért nem tudom. Én vasakarattal járom a saját útjaimat. Ez a hitnek a hajótörése. Ez a hitnek a halála. Isten a párkapcsolaton keresztül, a házasságon keresztül bennünket arra is szeretne nevelni, hogy az igazi elkötelezettség az ne csak egy hipotézis, ne csak egy légvár legyen az életünkben, hanem élő valóságként működjön. Működjön az iránt, aki megteremtett bennünket, és működjön az iránt is, akit adott ő én mellém. Mert hogy a Biblia szintén első lapjai azt is tartalmazzák, hogy Isten szerzi a házasságot. Ezt olvassuk, hogy szerzek néki segítőtársat, hozzáillőt. Isten kíván gondoskodni a segítőtársról. Ez egyébként egy nagyon magasrendű, nagyon szép cél a párkapcsolatban, a házassági kapcsolatban, hogy egymás mellett segítő társakként éljünk. Megvannak a női szerepek, megvannak a férfi szerepek, ezek időnként össze is mosódhatnak meg, segíthetünk, amennyit csak tudunk egymásnak is. Segítő társakként rendelte Isten a férfit és a nőt, a férjt és a feleséget egymás mellé. Ennek az elfogadása és ennek a közösségnek a tudatos Isten oldaláról is megközelített ápolása, ami hozzá tud bennünket segíteni ahhoz, hogy amiről Jézus beszél már a legelső boldog mondásban, boldogok a lelki szegények, mert övék a mennyek országa, ez egy picit már a házasságunkra nézve is érvényes legyen. Ha időnként zörög is a kanál meg a tányér, mindig legyen meg az elrendezésnek a bizalmi alapja, mindig legyen meg az, hogy a harmadik, maga a mennyei világnak a képviselője ad nekünk segítséget a szelíd szavakhoz, az elengedéshez, a könyörülethez, az irgalomhoz, a szelídséghez. És ezen az úton, még a bűn világában is, még egy ellenség által uralt világban is létezhet az, hogy lehet beszélni boldog és harmonikus párkapcsolatról. Jézus Krisztus boldog mondásai a későbbiekben beszélnek az irgalmasságról, a szelídségről. Amikor fontossá válik az, hogy én olyan mértékű segítő szerepet tudjak betölteni a kapcsolataimban, hogy a másiknak legyen a jobb, a másikat tudjam fölemelni, a másikat tudjam segíteni. Ez is egy nagyon magasrendű területe a kapcsolatoknak, a házassági kapcsolatoknak. Zárásként Máté evangélium a 5. fejezet 6. versét fogom idézni, ez is egy boldog mondás lesz. Boldogok, akik éhezik és szomjúhozzák az igazságot, mert ők megelégítetnek. Itt Jézus Krisztus a folyamatos tovább lépésről beszél. Itt Jézus arról beszél, hogy nagyszerű dolog, amit eddig elértünk az életünkben, nagyszerű dolog az a hit, amit eddig Isten kimunkált az életünkben, nagyszerű dolog az, amit eddig tudtam adni másoknak is áldásként, de ha én holnap is csak ott tartok, ahol ma, akkor ez annyit jelent, hogy valahol megrekedt az életem. Emlékszem, hogy amikor fiatal lelkész tanuló voltam, akkor a teológián, ahol tanultunk, egyik tanárunk azzal kezdte az órát, hogy gyerekek, nem voltunk már annyira gyerekek, de ő így szólított bennünket, hogy gyerekek, én nagyon hálás vagyok a Jóistennek, mindazokért a tapasztalatokért, azért a mérhetetlen gazdagságért, amit a mai napig bezárólag az Úr nekem adott, és egy pár dolgot elmondott, és
Mindannyian áment tudtunk mondani. Aztán szokatlanul folytatta. Azt mondta a következőkben, hogyha egy hónap múlva, amikor a következő óránk lesz, és ha esetleg rám kérdeztek, hogy tanár úr, mi volt a tapasztalatod az elmúlt egy hónapban, és ha én ugyanezeket tudnám felsorolni, mint most, akkor ti is tudhatnátok rólam, hogy megrekedt a hitéletem. Mert nincs olyan nap, hogy Isten ne tudna tapasztalatot adni nekünk. Nincs olyan nap, amikor valamilyen győzelemre ne lenne szükségünk. Nincs olyan nap, amikor ne lenne tovább lépésre szükségünk, akár a Biblia ismeretek elsajátításában, megélésében. És ahhoz, hogy ez így legyen, ehhez van szükség arra, hogy Istennek az igazságát, ami sokkal több az elméletnél, mert ez egy olyan igazság, ami az igaz élet megélését jelenti, az élet igaz voltát jeleníti meg. Boldogok, akik éhezik és szomjúhozzák, hogy még többet kapjak, és ez nem telhetetlenség. Ez az egyedüli olyan területe az életnek, hogyha mindig többre és magasabbra vágyakozunk, ez nem minősül telhetetlenségnek. Mert ez az igazi emberré válásunknak a folyamatát jelenti. És azt, hogy elfogadom, hogy önmagamban gyenge és erőtelen vagyok, de van valaki, aki hatalmasabb én hozzám képest, és ettől a tőlem hatalmasabbtól, ha én éhezem és szomjúhozom, hogy adjon ennem, akkor a megelégítés csodáját minden nap tapasztalni fogom. Gondoljuk magunk elé, életünknek azokat a periódusait, amikor nagyon éhesek, amikor nagyon szomjasak voltunk, amikor úgy éreztük, hogy a vakolatot is le tudnánk enni a falról, annyira éhesek vagyunk. Amikor úgy éreztük, hogy még a pocsolya vize is enyhítené a szomjúságunkat, mert annyira gyötört a szomjúság bennünket. Valami ilyen érzésről beszél Jézus. Boldogok, akik éhezik és szomjúhozzák az igazságot. Akik az életüket látják veszélyben lévőnek, hogyha az Isten igazsága az életükben nem tükröződik vissza egyre teljesebb értelemben. Ők megelégítetnek. A házasságukban is. A kapcsolatukban is. Én szívből kívánom mindazoknak, akik házasságban élnek, élünk, hogy ez az éhség és szomjúság az egyre teljesebb kapcsolatra vezetne bennünket. Akkor is, hogyha talán már évtizedek óta járjuk közösen az életünk országútját. Segítsen a Jóisten bennünket akkor is, hogyha egyedül vagyunk, mert egyedül maradtunk, vagy esetleg még nem találtuk meg azt, aki életünk párja lenne. Segítsen bennünket, Isten, hogy önmagunkban is igazán boldoggá lehessünk, mert ez a legjobb alapja annak, hogy találkozni tudjunk azzal, akinek az értékrendje hozzánk hasonló. Isten, ebben adjon segítséget, áldást mindnyájunk számára. És segítsen bennünket, hogy megértsük Jézusnak a híres hívását, ajánlatát, amelyet zárszóként szeretnék felolvasni a mai témánknak a végén. Jöjjetek én hozzám mindnyájan, akik megfáradtatok és megterheltettetek, és én megnyugosztlak titeket. Vegyétek föl magatokra az én igámat, és tanuljátok meg tőlem, hogy én szelíd és alázatos szívű vagyok, és nyugalmat találtok a ti lelketeknek. Isten segítsen bennünket, hogy mindezt a kapcsolatainkban, a házasságunkban, és a magánéletünkben egyaránt megtalálhassuk. Amen.